Itt Houston. Waukegan veszi az adást? Jelentkezzen, vétel. Itt Waukegan. Hallom, Houston, vétel. Észlelt bármilyen problémát? Örömmel jelentem, hogy nem. Ahogy hallják, a kommunikáció tökéletes és tiszta. A létfenntartó berendezések is hibátlanul működnek. A hajtómű hozza a kívánt eredményt? Sőt, ez a prototípus felülmúlja az elvárásainkat. Hogy érti Waukegan? Körülbelül 2 perc múlva elérem a holdat. Már is odaért. A tervezett 1 óra helyett fél óra is elég volt. Ez hatalmas áttörés! Csak úgy szágold a kicsike. Ha gondolják, kapcsolatok kamerát. Tiszta az adás, Houston? Tökéletes, Waukegan. Látjuk, amit ön. Kerülje meg, majd térjen vissza a földre. Vettem. Csak óvatosan. Gyerünk. Finoman. Ez az, baby. Szép! Houston, feladat teljesítve. Megkerültem a prototípussal a holdat. Bontsanak pezsgőt, hazafelé veszem az irányt. Vettük, Waukegan. Várjuk haza. Te jó Isten! Houston! Houston, látják, amit én? Houston! Houston, hallanak? Ah! Segítség! Houston! Houston, hallanak? Houston! Doktor úr, jöjjön gyorsan! Azt hiszem, ébredezik. Csak óvatosan. Pihenjen még. Ne erőltesse meg magát. Mi történt? Lezuhant a gépe. Maga igazán szerencsés fiatalember. Örüljön, hogy megúszta egy bordatöréssel. Pedig egy ilyen zuhanást túlélni is kész csoda. Kicsoda maga? Dr. Rufus vagyok. Szerencsére közel zuhant le a magánklinikámhoz. Úgy készüljön, hogy majd ki akarják hallgatni. Hogy hívják? Milo Waukegan. Kihallgatni akar... Ki akarna kihallgatni? Egyáltalán hol vagyok? Crichtonban. Soha nem hallottam róla. Crichton egy város? Egy ország. Dél-Amerikában. Sose volt erősségem a földrajz. De az csak rém lenne, ha lenne egy ilyen nevű ország. A másik kérdésemre mondjuk nem is válaszolt még. Mert azt hittem, költői. Természetesen az oltalom akarja kihallgatni. Oltalom? Tudni akarják, melyik állam szegte meg a törvényt, és kezdett bele űrkutatásba. Miféle törvényt? Mi ez az ostobaság? Honnan jött? Az Amerikai Egyesült Államokból, a NASA pilótája vagyok, öreg. Egyesült Államok. NASA. Uram, az Egyesült Államok a feledés óta nem létezik. Ahogy a NASA sem. Maga meg mi a fenéről hadovál? Miféle feledés? Az Istenit, legalább kapcsoljon már lámpát! De lehet a szeme érzékenyen fog reagálni a... Nem érdekel! Kapcsoljon lámpát! Nos. Elégedett? Nem akarok tapintatlan lenni, Doki, de az arca olyan fura. Ó, teljesen természetes, ha külső miatt meg van illetődve. Ha nem Kritoni, valószínű először találkozik Neandervölgyivel. Neandervölgyi? Ez valami vicc. Ne szórakozzon már. Ez mi a fene volt? Csak egy zsarnokgyék. A hangjából ítélve egy háziasított, ne aggódjon. Azért a szobatásnak is van egy határa. Ne keljen fel... Bömbölj már, mamlasz! Gyere szépen! Mamlasz, mi a baj? Gyere már a szentség! Azt a szamarat kellett volna megvenni. Mi a fasz?
Mi a fasz? Mi a fasz? Mi a fasz? Kissé túlreagálja. Túlreagálom? Láttam, itt visznek oda kint? Nem szabad felizgatnia magát. A bordája... Szarok a bordámra! Milo, nyugodjon meg! A faszba nyugodhatnék meg. Felébredtem egy világba, ahol nincs USA, de van cserébe házi T-rex. Álmodok, megőrültem, meghaltam. Egyszerre mindegyik. Biztosíthatom, hogy egyik sem. Akkor mi az Isten folyik itt? Válaszokat akarok! Ahogy mi is. Üdvözlöm, az Oltalom Társaság ügynöke vagyok. Már megint ez az oltalom. Ki a fene az egyáltalán? Valami FBI-szerűség? Olyasmi. Ha velem tart, minden kérdésére választ kap. És remélhetőleg mi is. Tessék egy cappuccino. Kösz. Hoztam a pszichológusnak és Mr. Wokigennek is. Tudunk már valamit? Még beszélnek, de szerintem mindjárt végeznek. A roncsokkal mi a helyzet? Átnézték őket a mérnökök. Se Utópiára, se Cyber Countryra, se a többi extra fejlett állam berendezéséhez nem hasonlít. Kávét? Köszönöm. Mi a helyzet? Mr. Wokigen épelmélyű, és nem is hazudik. A hazugságvizsgálók szerint igazat mond, és a testbeszéde is erről árulkodik. Akkor nem csak a feletteseinek falaz? Ő őszintén hisz abban, hogy van még USA? Állítása szerint egy űrhajó prototípusát tesztelte egy olyan valóságban, ahol a NASA még aktív volt. Aztán történt egy baleset. Fehér fényt látott, lezuhant, és Crichtonban ébredt. Szerencsétlen. Vajon melyik föld lehetett eredetileg a hazája? Ezt már maguknak kell kiderítenie. Én végeztem. Ha gondolják, tegyenek föl neki pár kérdést. Jó ét, uraim! Egy kávét, Mr. Wokigen? Ez rám férne. A kolléga szerint maga mentálisan teljesen egészséges. Ez a jó hír. A rossz, hogy még nekünk is nyüstölnünk kell pár kérdéssel. Még több kérdés, miközben én még mindig nem kaptam választ a sajátjaimra. Szíves türelmét kérjük, Mr. Wokigen, ez az utolsó teszt még nélkülözhetetlen. De ígérjük, hogy aztán minden kérdésére válaszolunk. Nos tehát. Az önvilágában Martin Luther King volt az Amerikai Egyesült Államok elnöke? Hogy az én világomban? Kérem, feleljen. Nem ő volt. Elfoglalta valaha Adolf Hitler Amerikát? Nem, dehogy. Az önvilágában létezett varázslat vagy mágia? Elnézést, de miféle beteg kérdések ezek? Ez a teszt is azt vizsgálja, hogy normális vagyok-e? Ezek rutin. Inkább maguk feleljenek. Mi az az oltalom? Hogy a fenébe lehetek Dél-Amerikában kihalt lények, és mi az istennyila történt az USA-val? Igen. Hát, ez nem igaz. Rendben, mikor jön? Már itt is van. Jó, küldjétek a kihallgatóba. Önért jött egy kollégánk. Elviszi az oltalom főhadiszállására. Remek. Akkor ma sem kapok választ a kérdéseimre. De igen, csak nem tőlünk, hanem Mr. Pamacstól. Miféle név az, hogy Mr. Pamacs? Ez egy kutya. Ha már így beszél rólam, akkor fogalmazzon pontosan. Puli vagyok. Elnézést. Akkor Puli. Mi a szar? Beszél a kutya. Na és? Még nem látod beszélő kutyát? Biztos, hogy na és. Hát, de beszél! Ó, az semmi. Ha tudnám, mi mindent tudok még. Innen átveszem, fiúk. Majd a jelentéseteket csatoljam az enyémhez, vagy elkülditek ti a nagylánynak. Ne fáradj, majd mi elküldjük neki. Te csak vidd el neki Mr. Wokigent. Okés, legyen így. Pattanjon, Milo. Elviszem a nagyfőnökhöz, és útközben felvilágosítom. Már éppen ideje lenne. Ezt a kicsikét az egyik legfejlettebb államban, Cyber Countryban tervezték. Olyan, mint egy helikopter és egy űrhajó nagy orrusna gyereke. Mondjuk, ha már űrhajó, lennének kérdéseim magához. Például, hol van az enyém? Az oltalom egyik laboratóriumában van. Vizsgálják. És kérlek, tegeződjünk, Milo. Ez a maga meg ön, ez nagyon nem én vagyok. Ha így válaszokhoz jutok, szóval Pamacs. Mi ez az egész? Kezdem a legelején. Hallottál már a multiverzum elméletről? Skifikben és képregényekben már találkoztam vele. Nos, az elmélet igaz. Vagyis, igaz volt. Voltak világok, ahol a történelem alakult másképpen, valahol a kultúra és a technológia, valahol a biológia, és így tovább. Átkerültem egy párhuzamos univerzumba? Bár ilyen egyszerű lenne. Egyszerű. Mégis mi történhetett, hogy ez még egyszerűnek számítana? Történt egy olyan
multiverzális katasztrófa, ami elpusztította a Föld több verzióját is. Ezt hívja mindenki úgy, hogy feledés. Mai napig nem lett megfejtve, mi volt pontosan és mi váltotta ki, de szépen lezúzta a multiverzumot. Ugyanakkor gyúrt egy új földet kb. 50-60 világdarabkáiból. A szerencsés túlélők itt új életet kezdhettek. A tudósok Omnis Terraként emlegetik, de az egyszerű nyelvek csak úgy, hogy korcsvilág. Korcsvilág. Szóval ez a feledés a multiverzumot egybegyúrta? Legalábbis egy részét, igen. De úgy tudjuk, a maradéknak kaput. Hihetetlen. Akkor az a világ, amit én ismertem, az már nem létezik? Sajnálom. Egyáltalán mikor történt ez? Már lassan 10 éve. 10 év? Mi a franc? Nekem úgy tűnt, mintha a jelenség és a felébredésem között nem tudom, fél nap telt volna el. És mi történt aztán? A népek felosztották egymás között korcsvilágot, majd megalkották az első törvénykönyvet. Az egyetlen olyan törvénykönyvet, mely minden államra kivétel nélkül vonatkozik. Ez magába foglalja például azt is, hogy minden államban csak olyan élőlény, áru, technológia és mágia lehet jelen, ami az ő anyavilágában amúgy is jelen volt. Szóval, ahol még nem találták fel a rádiót, ott nem árulhatok rádiót. Így van. És dinók meg neandervölgyiek csak Krytonban vannak. Én pedig hivatalosan csak Busó birtokon tartózkodhatnék. Az egyetlen helyen, ahol vannak beszélő pulikutyák. De hisz te jöttél el értem Krytonba. Itt a csavar a dologban. Szükség volt egy szervezetre, ami kordában tartja azokat, akik megszegik a törvénykönyvet. Ezért egy nő, akit mindenki csak úgy emleget, a nagy lány, az államok beleegyezésével megalapította az oltalmat. Az oltalom ügynökei mentességet élveznek, belátogathatnak azokba a világokba is, ahova nem mehetnének az első törvény miatt. Valamint az oltalom ügynökei használhatják saját világuk eszközeit akármelyik országban. Szóval ti vagytok a sötét zsaruk. Here come the man in black. Még a beszélő kutya is timmel. Hamarosan megérkezünk a központba. Hol is van ez a központ? Az Atlanti óceán közepén egy lebegőépületben. Kellett.